Sziasztok! Ma Edward Whymper kalandos, de tragikus igaztörténetét olvasom fel nektek. Mielőtt elkezdjük, kapcsold be az angol vagy saját nyelved YouTube feliratát. Vagy még jobb, használd a Language Reactor-t. Hasznos, új szavak tanulásához. Ha nem ismered mi az, nézd meg róla a videóm. A videóhoz a linket a leírásban találod. Kezdjük is! Edward Whymper igaz története. Tragikus siker. 1880. február 18-a, Cotopaxi, Dél-Amerika. Az Andok hegyláncának ez a csúcsa a világ legmagasabb aktív tűzhányója. Egy férfi lóg a kráter szélén, a társa fogja a bokáját. 365 méterre alattuk izzó, fortyogó lávatomból. A legtöbb ember valószínűleg egy kicsit erősebb biztosításra vágyna annál, mint hogy a barátja tartja a lábát. Edward Whymper azonban más volt, mint a többi ember. Felfedezésekre szomjazott, és ezt a szomját nem oltotta ki az a szörnyű tragédia sem, amelynek korábban részese volt. A hegyektől távol a könyvillusztrátorok csendes, eseménytelen életét élte. A felszín alatt azonban acélkemény jellem rejtőzött. Egy olyan ember, aki szüntelen a hős költeményekbe illő kalandokat kutatja. Dél-Amerika rideg hegyeitől és tűzhányóitól Grönland fagyos pusztaságáig. Leghíresebb tettét azonban kétségkívül akkor hajtotta végre, amikor a világon elsőként feljutott a Matterhorn csúcsára. E hegy megmászásának története a kitartás és a bátorság meséje, amelybe azonban tragédia is vegyül, figyelmeztetésül, hogy a dicsőség néha áldozatokat követel. És hogy nem elég felfelé észnél lenni, lefelé még jobban meg kell nézni, hová lép az ember. A Matterhorn az Alpok egyik leglenyűgözőbb csúcsa. Méltó vetétása az Eigernek. Úgy tör az ég felé Olaszország és Svájc határán, mint egy hatalmas sziklapiramis. Olyan akár egy szirén, gyönyörű, de roppant veszélyes. Az évek során már számtalan hegymászót ölt meg azok közül, akiket magához csápított az énekével. A csúcsra vezető hegyoldalak olyan meredekek, hogy a hó és a jég csak foltokban tud megtapadni rajtuk. Mindennaposak a lavinák és a sziklaomlások. Elhelyezkedése és magassága folytán a hegy időjárása igen szeszélyes. Az egyik percben még tökéletesek a látási viszonyok, hogy aztán a következőben vakon másszon az ember. A téli viharok errefelé nem olyanok, mint egy szokványos vihar. Az ember arcát apró, hegyes tűkként csapkodja és szurkálja a jég. A csúcs alatt kanyargó gleccserből sokszor 30 centis jégdarabokat repít felfelé a szél. Ennek ellenére a Matterhorn mágnesként vonzza a turistákat és a hegymászókat. A turisták azért keresik fel, mert gyönyörű. A hegymászók azért, mert halálos. Még ma is rendszeresen halnak meg olyanok, akik fel akarnak jutni a csúcsára. Összetört, vérbe fagyott holttestük tökéletes épségben megőrződik a jégszurdokokban, ahol már soha senki nem talál rájuk. Egy hegymászó számára azonban a veszély csak növeli a vonzerőt, és a Matterhorn megmászása óriási kihívás. A csúcsra felvezető utakat már alaposan feltérképezték. Még rögzített kötelek is vannak a meredekebb lejtőkön. De ez természetesen nem volt mindig így. A 19. század közepéig sokan próbálták megmászni a Matterhornt. Senkinek sem sikerült. Az volt az alpesi hegymászás aranykora. Vakmerő emberek sora próbálta meghódítani az Alpok legnehezebben megmászható ormait. 1865-ig azonban a Matterhorn csúcsát nem érintette emberi láb. Pedig sokan akartak felállni rá. A hegy először akkor keltette fel az ifjú Edward Whymper érdeklődését, amikor 1860-ban az Alpokba küldték, hogy egy könyv illusztrációihoz rajzoljon alpesi tájakat. Akkor járt először a környéken, és hamarosan rabul ejtette őt a hegymászás izgalma. Képeinek egyik tárgya a Mont Pelvoux volt, amelyet egy Thomas George Bunny nevű hegymászó, Bunny professzor próbált sikertelenül megmászni. Whymper 1861-re meghódította a csúcsot.
Nyilvánvalóan volt tehetsége ehhez a sporthoz. Egyszerű felszerelésével, szinte csak kimeríthetetlen lelkesedésére támaszkodva, a következő években sorra győzte le az Alpok legnagyobb csúcsait. Egy azonban még hátra volt. Az Alpokban akkoriban óriási vetélkedés zajlott az olasz és az angol hegymászók között. Nem csak a hegyeket akarták legyőzni, hanem egymást is. Az Alpok nagy csúcsainak többségére Whymper és angol kortársai jutottak fel elsőként. Amikor már csupán a Matterhorn maradt, a legjobb olasz hegymászók eltökélték, hogy helyreállítják megtépázott nemzeti büszkeségüket, és elsőként hódítják meg a hegyet. Jean-Anton Carrel is egy hegymászók közé tartozott. 1861 és 1865 között ő és Whymper egyaránt a délnyugati gerinc felől kísérlelte meg a feljutást a Matterhorn tetejére. Mivel általános vélekedés szerint ez volt a legkönnyebben járható út, de egyikük sem járt sikerrel. Egy percre érdemes megállni és felidézni, hogy milyen felszereléssel vágtak neki a hőskor hegymászói az Alpok hegyeinek. A hegymászók manapság hihetetlenül könnyű, megbízható, alaposan tesztelt felszerelést használnak. Nem így Edward Whymper. Az ő szerény felszerelésében vastag, vagyis nehéz, manilla kenderből készült kötéltekercsek, alpenstock, erős, strapabíró hegymászóbot, pamútkesztyű és szöges csizma kapott helyet. A mászóvasat nem szerette. Valamint az elemek ellen, megint csak nehéz, vászonsátor vagy sátorlap, a világításhoz és a melegítéshez pedig egy kis spirituségő, más néven orosz tűzhely. Ha ezek megvoltak, Whymper készen állt az indulásra. Egy alkalommal Whymper egyedül kísérelte meg a feljutást. Kis híján otthagyta a fogát. Egy különösen bizonytalan párkányon megcsúszott és lepucskázott a 45 fokos lejtőn. A teste egy sziklának csapódott, majd annak a szélén átbukkanva egy vízmosásba zuhant. A kövek és a keményre fagyott jég betörte a koponyáját. Akkoriban még nem voltak modern védősisakok. Még 20 métert bukfencezett lefelé, aztán egy hirtelen fájdalmas rántással fennakadt a sziklákon. Alaposan összetörte magát. A testét 20-nál is több mélyvágás borította. A feje sérült meg a legsúlyosabban. A kilövelő vértől semmit sem látott. Az végigfolyt a bőrén, a ruháján, és karlátvörösre festette a havat. Bizonyosan elvérzett volna, ha nem jut eszébe, hogy rögtönzött kötszerként egy nagy darab kemény havat szorítson az arcára. A hó csillapította a vérzést annyira, hogy Whymper folytathassa az utat lefelé. Zermátba visszaérve ellátta a sebeit. Durva só és ecetes bor keverékét alkalmazta. Nyílt sebek esetén ez elég fájdalmas élmény. Egy másik kísérleténél vihar kerekedett, amikor ő és társai félúton jártak a csúcs felé. Gyorsan felállították a sátrukat, miközben körülöttük tombolt a vihar. 26 órán át állták az elemek vadostromát, úgy, hogy csupán egy darab vászon védte őket. Végül kénytelenek voltak visszafordulni. Az életük múlt rajta. Úgy tűnt, bárhogy is próbálkozik Whymper, a hegy kifog rajta. 1865-ig 7-szer kísérelte meg meghódítani a Matterhornt. Mind a 7 kísérlete kudarcot vallott. De tudod, hogy van ez? Ha elbuksz 7-szer, állj fel 8-szor. Whymper nem törődött bele a vereségbe. Addigra minden valamire való alpinista elsőként akart feljutni a Matterhorn csúcsára, ami hatalmas rivalizáláshoz és titkolózáshoz vezetett. Mindnyájuk közül Whymper volt a leginkább megszállott. Egyik riválisa így jellemezte. A fickó, akinek az élete úgy tűnik, a Matterhornon áll vagy bukik. Gyanakodva üti bele az órát mindenbe. Ami azonban egyeseknek kényszeres megszállottság, másoknak csupán eredeti gondolkodás. Valóban a mindenkit térdre kényszerítő délnyugati gerinc lenne az egyetlen út felfelé? Addig mindenki kizártnak tartotta, hogy az odalentről oly félelmetesnek látszó Hörnli gerincen át meg lehessen mászni a hegyet. Whymper azonban most fontolóra vette a lehetőséget. A gerinc lentről kétségkívül vészjóslónak tűnt, ám a hegyek sokszor egészen másképp festenek, ha közelebbről szemléljük őket.
Whymper úgy vélte, kiszúrt egy ösvényt felfelé. Az emberek azt hitték, elment az esze, ő azonban nem törődött velük. Úgy döntött, tesz egy kísérletet. 6-an csatlakoztak a csapatához. 3 angol, Lord Francis Douglas, Charles Hudson és Douglas Hadow, és egy francia hegymászó, Michel Croz, valamint 2 hegyi vezető, apa és fia, akiket egyaránt Peter Taugwaldernek hívtak. 1865. július 13-án hajnalban indultak el Zermattból. Délre elérték a 3350 méteres magasságot. Eddig minden jól alakult. Felállították a sátraikat, másnap reggelig pihenőt tartottak, aztán még napfelkelte előtt tábort bontottak. Amint elegendő lett a fény a mászáshoz, megkezdték a csúcstámadást. Az időjárás kegyes maradt hozzájuk, és az új útvonal is bevált. Délután 1 óra 40 perckor a csapat felért a csúcsra. 1 órát töltöttek ott, dicsőségben sütkérezve. Az idő gyorsan elszaladt, megrészegültek a sikertől, a felhők felett jártak. Jó, talán nem a világ tetején, de nagyon közel hozzá. Aztán megkezdték az ereszkedést, és a történetük ekkor vett tragikus fordulatot. Az alattomos Matterhorn elaltatta az éberségüket a viszonylag könnyű feljutással. Most viszont arra készült, hogy szőröstű-bőröstű felfalja, aztán kiköpje őket. Meg akarta mutatni a hegymászóknak, hogy nem adja olcsón magát. Talán az eufória lett a végzetük. Talán a fáradtság. Az is lehet, hogy egyszerűen csak nem volt szerencséjük. Whymper utasítására kötéllel egymáshoz erősítették magukat. Alapvetően jó elképzelés volt. Jellemző a korai alpinistákra, akik kísérletezéssel sajátították el a mai, modern hegymászók technikák alapjait. A biztosító kötél elméletben megakadályozza, hogy egy megcsúszásból zuhanás legyen. Legalábbis amíg a kötél feszes. A hátránya csak az, hogyha a kötelet túl lazára eresztik, és valamelyikük lezuhan, akkor az erő hatása felette állókat is lerántja a mélybe. Mindnyájukat. Úgy dőlnek el sorra, egymás után, mint a dominók. Cross haladt elől, utána Hadow, Hudson és Douglas. Mögöttük pedig a 2 Taugwalder, az idősebb, majd a fiatalabb Péter. A sort Whymper zárta. Ahogy lefelé másztak, Hadow, aki második volt a sorban, és egyben a legkevésbé tapasztalt közöttük, elvesztette az egyensúlyát. Végzetes módon a kötél sem volt velette elég feszes. Amikor Hadow megcsúszott, rázuhant az elől haladó Crossra. Ahogy a kötél megfeszült mögötte, lerántotta Hudsont és Douglast is a sziklafalról. Az egész a másodperc tört része alatt történt. De egy ilyen veszélyes hegyen elég egy pillanatnyi figyelmetlenség. A kötél felső szakaszán Whymper és a 2 hegyi vezető meghallotta az előhaladók kétségbeesett üvöltését, és azonnal kapaszkodót keresett. A szerencséjük azonban ezúttal cserbe hagyta őket, ahogyan a kötél is, amelynek a lezuhanó férfiak súlya túl soknak bizonyult. A kötél pattanásig feszült. Pár másodpercig úgy tűnt, hogy kitart, aztán elszakadt. Whymper dermedten nézte, ahogy Cross, Hadow, Hudson és Douglas a mélybe zuhan. Kétségbe esetten nyújtogatták a kezüket, hogy meg tudjanak kapaszkodni valamiben, ami megállíthatná a zuhanásukat. De nem volt semmi, amiben kapaszkodhattak volna. Mivel a kötél elpattant, Whymper és a többiek nem segíthettek rajtuk. Tehetetlenül figyelték, ahogy 4 társuk egyenként eltűnik a szemük elől. Szikláról sziklára zuhantak, összesen 1200 métert. Semmi sem mentette volna meg az életüket. Egyetlen szó visszhangzott az életben maradt hegymászók fülében, amely zuhanás közben hagyta el Cross ajkát. Lehetetlen. Lehetetlen. Whymper megmutatta, hogy a Matterhorn megmászni nem lehetetlen, csak az ára lehet elképzelhetetlenül nagy. Különleges kötelék fűzi össze azokat a férfiakat, akik ekkora vállalkozásba vágnak bele közösen. Olyan bajtársiasság, amilyet ritkán látni a hétköznapokban. Ezért aztán egy bajtárs elvesztése leírhatatlanul rettenetes csapás, ami keserűvé változtatja a győzelem ízét, és üressé és értelmetlenné a diadalt. Whymper is megmaradt 2 társa, megrendülten folytatta az ereszkedést, és közben folyamatosan kiabálták a szerencsétlenül jártak nevét. De tudták, hogy hasztalan.
Egyikük sem élhette túl azt a zuhanást. A porig sújtott hegymászók csak másnap értek le Zermattba. Visszatérésükkor azonban nem várt őket dicsőség vagy elismerés, csupán vádaskodás. Azzal vádolták meg őket, hogy maguk vágták el a kötelet, hogy mentsék a saját bőrüket. Hogy ahelyett, hogy megpróbálták volna megmenteni a társaikat, elárulták őket. A sors kegyetlen fintora volt ez annak az embernek a számára, aki mindenét kockára tette a sikerért. A tragikus siker nem törte le Whymper lelkesedését a hegymászás vagy a kalandok iránt, de soha többé nem próbálkozott más alpesi csúcsok meghódításával. És hosszú évekig szinte képtelen volt beszélni a mászásról, ami híressé vagy hírhetté tette. Szörnyed halbajtásai szelleme minden éjjel kísértette. Álmában újra és újra átélte, ahogy a halálba zuhanó testük távolodik tőle. Amikor 1911-ben 71 évesen meghalt, Chamonixban temették el, nem messze legnagyobb és legtragikusabb tettének helyszínétől. Változnak az idők, ahogy az emberek is. A hegyek azonban nem, legalábbis nem a mi életünkben. A Matterhorn ma is óriási kihívás jelent a hegymászóknak. Az alatt a 150 esztendő alatt, ami azóta telt el, hogy Edward Whymper és csapat először ért fel a csúcsára, a hegy több mint 500 ember életét követelte. Számomra ez a tanulság a történetéből, hogy extrém helyzetben egy pillanatra sem lankadhat az ember figyelme. Az óvatlanságot a hegyek kegyetlenül megbüntetik. Lehet, hogy meghódítottad a csúcsot, ám ha a hegy végezni akar veled, nem érdekli, hogy felfelé vagy lefelé tartasz-e. Soha ne bízd el magad. Az elbizakodott sem megölhet, és ne feledd, akkor kell a legjobban figyelned, amikor a leggyengébbnek érzed magad. Edward Whymper szavai ma is ugyanolyan érvényesek, mint akkor. Mász, ha ez a vágyad, de jegyezd meg, hogy az erő és a bátorság mit sem ér, ha nem párosul körültekintéssel. Ne tégy semmit elhamarkodottan, jól fontold meg minden lépésedet, és már az elején gondolj rá, mi lehet a vég. Nem csak hegymászóknak megszívlelendő tanács. Ha szeretnél hozzáférni a leírathoz és vagy támogatni a munkámat, akkor látogass el a Patreon oldalamra, ahol sok más hasznos anyagot is találsz. A linket a leírásban megtalálod. És ne felejtsétek, a gyakorlás teszi a mestert.